Ez finom tea. Igen. Meggyógyított egy Pangborn nevű férfi, aki béna volt. Mondhatjuk. És most már jár. Igen. De hogyan hozott helyre egy teljes C7-C8-as gerincvelő szakadást? Nem én hoztam helyre. Nem tudott járni. Meggyőztem arról, hogy tud. Azt mondja, hogy csak beképzelte. Amikor helyreállít egy sérült ideget, akkor maga végzi el a gyógyítást, vagy a test? A sejtek. És a sejtek úgy vannak programozva, hogy egy konkrét módon gyógyítsák magukat, ugye? Igen. És ha azt mondanám, hogy meggyőzheti a saját testét, hogy helyreállítsa önmagát sok egyéb módon is? Amiről maga beszél, az a sejtszintű regeneráció. Az forradalmi orvosi módszer. Ezért dolgozik itt? Mert itt nem felügyelik bizottságok? Mennyire kísérleti még ez a technika? Nagyon. Tehát maga rájött arra, hogyan programozhatja a sejteket öngyógyításra? Nem, Mr. Strange. Képes vagyok arra ösztökélni a lelket, hogy gyógyítsa meg a testet. A lélek gyógyítja meg. Igen. Oké, hogy csináljuk? Mivel kezdünk? Nem tetszik az ábra? De, nagyon jó, csak tudja, már láttam ilyet. Bóvliboltokban. Na és ez itt? Akupunktúra, remek. Aha. És ehhez mit szól? Egy MRI felvételt mutogat, hát ez hihetetlen. Ezeket az ábrákat olyanok alkották, akik ugyan láttak részeket, de az egészet nem. A maradék pénzemből jöttem ide. Nincs jegyem a visszaútra, és maga a hit általi gyógyulásról zagyvál. Maga egy kulcslyukon keresztül látja a világot. Mindig megpróbálta kitágítani ezt a kulcslyukat, hogy többet tudjon és lásson. És most, amikor már tudja, hogy tényleg ki lehet, méghozzá elképesztő módon, nem hajlandó elfogadni. Nem fogadom el, mert nem hiszek a tündérmesékben, a csakrákban, az energiában, vagy a hit erejében, mivel nem létezik olyan, hogy lélek. Mind anyagból állunk, semmi másból. Maga is csak egy apró, tűnékeny porszem egy közömbös univerzumban. Maga meglehetősen kis hit. Azt hiszi, hogy a vesémbe lát, igaz? Hát téved. De én átlátok magán. Mi a fele volt ez? Kilöktem az asztráltestét a porhüvelyéből. Mi volt a teában?